Hello Budapest! Erre ébred a város. Itt van Fömötör Márti és Esperes Ákos. 103.9. Vonal túloldalán pedig itt van velünk Rubint Réka. Szia Réka, jó reggelt kívánunk! Szia. Sziasztok, jó reggelt! Réka, te mint három gyermek édesanyja, te hogyan tudod összehangolni azt, hogy a gyerekek mondjuk, ha interneteznek, vagy nem szeretnének internetezni, akkor most gyerekek lehet, ettől és eddig lehet, ettől eddig nem, most tanuljatok, most ezzel foglalkozzatok, most ne azzal. Szóval ezt nálatok mik a szabályok? Hát hál' Istennek az én gyerekeimet annak ellenére, hogy a Lara 10 éves, a Norbika 8, még annyira nem ért el az internetnek, vagyis hát az internet iránti bláz és szeretet. Annyira le vannak terhelve, ezt most jó értelemben ért, mondom, külön órákkal, angol óra, illetve a délutáni edzések, hogy mire oda jutnának, hogy internet, addigra szó szerint eldőlnek az ágyba és elalszanak. Várjál, ha a délutáni edzés az egy ilyen másfél órás alakreform, akkor el tudom képzelni, hogy kidőlnek szegények. De hát azért hozzátartozik, hogy neked van egy félmilliós követettség, mert ugye most már követik az embereket a Facebookon, szóval a lájkolások száma az valami több, mint fél millió a Facebook oldaladnak. Facebookon se követnek a gyerekek? Anyu éppen kiment futni, mert azért te nagyon aktívan használod. Igen, nagyon aktív az oldalam, 520 ezer tagja van, és nem, tehát a Facebookon egyáltalán nincsenek ott a gyerekeim, és nem is szeretném, hogyha egy jó ideig, nem használnák. Nincs jelen az életükben. Tehát pont annyira, persze ilyen különböző internetes játékokat egyszer-egyszer játszanak rajta, de nem jellemző. Tehát nincs az, hogy remegnek azért, hogy ők az interneten bármit is kövessenek. Van telefonjuk, pontosan azért, hogy ha edzés végén végeznek, akkor, vagy edzés vége van, akkor el tudjam őket érni, tudjak nekik szólni, hogy megérkeztem, gyertek ki, mert nem mindig tudok leparkolni, de tényleg csak a leges-leges legszükségesebb dolgokra használják a telefont, és az interneten pedig, hát mondhatom azt, hogy ők még nincsenek jelen, és ennek nagyon örülök, mert azt viszont látom, hogy a mai társadalomnak bármennyire is szüksége van az internetre és az internetnek a használatára. Sajnos a gyerekeket nagyon-nagyon-nagyon korai korban eléri, és amennyi előnye van, azért valljuk be, hogy ugyanannyi hátránya is lehet. Én hál' Istennek fel tudtam anélkül nőni, hogy nem tudom én 8-9-10 évesen szörföztem volna a neten, és ezt szeretném, hogyha a gyerekeimnek is javára válna. Réka, hogyha a Lara mondjuk azt mondja, hogy anya, szeretnék regisztrálni mondjuk én a Facebookra, és szeretnék egy oldalt magamnak, akkor ezt így megengednétek neki, vagy megengeditek nem. neki, vagy pedig nem. eltiltjátok? Nem. De hát azt mondja, hogy de anyu, neked is van. Akkor mit mondja ezt neki? Hát azt mondja, pont a múltkor volt egy ilyen, bár én nem vagyok rajta az Instagramon, de a kis barátnőjével regisztrált, és ebből volt egy elég komoly beszélgetésünk, mert mondtam neki, hogy Lara, majd eljön ez az idő, amikor én mondom azt, hogy nyugodtan regisztrálj fel magad. 10 évesen nem gondolom, hogy ott van a helye, hiszen ahogy említettem, azért ennek megvannak a hátulütői is. Nem lehet tudni, hogy egy ilyen korú kislánynál ki az, aki barátként úgymond közel kerül hozzá, egy egészen más profillal, fake profillal. Tehát most a pedofil veszélyre hívod ezzel fel a figyelmet? Igen, azért valljuk be, szóval elég, hogy mondjam, elég különböző emberek találhatók ezen a közösségi oldalon, amennyire sok a kedves és tényleg nagyon-nagyon közvetlen és jóindulatú ember, ugyanannyira jelen van sajnos az általad említett probléma is. Úgyhogy én mindenképpen arra szeretném a szülőknek meg a hallgatóknak a figyelmét is felhívni, hogy erre vigyázzunk. Tehát a gyerekeknek meg kell hagyni a gyerekkort, inkább menjünk el velük együtt, nem tudom én, moziba, csináljunk közös programokat, és
tényleg csak annyira engedjük, hogy jelen legyen a gyerek életében az internet, amennyire a leges-leges legszükségesebb. Réka, akkor most a Lara tulajdonképpen lehet, fönt van az Instagramon, vagy nincs? Tehát, hogy töröltetted vele magát, vagy... Nincs. És igen, akkor ezt hiszti volt belőle, vagy volt belőle? Akkor nem, megértette, sőt olyannyira, hogy a múltkor elcsípték tévébe, van ez a, hirtelen akartam mondani a címét a filmnek, az Elrabolva. Igen, a Taken, igen, a Liam Neeson, igen. Így van, és akkor ott egy rövid időre leragadtak. És én mondtam nekik, hogy gyerekek, ez van, tehát sajnos ezek meglévő problémák a világban. Minden szülő próbálja óvni, védeni a gyerekét, féltjük, hát természetes, és én azt gondolom, hogy ezek a közösségi oldalak azért amennyire tényleg jók tudnak lenni felnőtt korban, meg bizonyos üzleti szférában, egy gyereknek annyira veszélyes lehet, úgyhogy Én és ezt megbeszéltük, megértettem. Mondtam neki, hogy Lara, nincs itt még az ideje, hogy te 10 évesen közösségi oldalon legyél. Megértett, és azt mondta, oké, anya, rendben, majd eljön ennek is az ideje. Tehát ez érthető is. Fontos elbeszélgetni, fontos nekik elmondani a veszélyét, hiszen nem csak az a felelősségünk nekünk szülőknek, hogy tiszta ruhába, frissen mosott hajjal menjenek a gyerekeink iskolába, és jó tanulók legyenek, hanem el kell nekik magyarázni azt, hogy mi a veszélye egy ilyen közösségi oldalon való részvételnek, és hát ők, ahogy szokták mondani, ők nem buták, hanem csak kicsik, és megértenek ők mindent, úgyhogy nálunk ebből nem is volt ezek után probléma, teljesen nagyon jó el tudtam erről beszélgetni a Larával, megértette, és azt mondta, hogy oké, anya, rendben. Réka, nagyon szépen köszönjük, hogy elmondtad nekünk ezeket, további szép reggelt kívánunk, szia! Köszönöm szépen, kellemes napot, sziasztok! Viszont, szia!